hát most itt készül a menő misszió. Itt töltöget nekünk a Windows 7. Nem izgalmas. Hát reméljük, hogy ma még kész lesz, már gondolom várjátok eléggé. Igen. Hát igyekszem. Csak sok a dolog. Meg hát már elég késő is van. Én is vagyok a legjobb bőrbe. Meg vagyok fázva. A zsepi is, meg a túrórud is elég más sajnos mindig. Úgyhogy igen. Na hát itt vagyunk. És akkor itt szépen belépünk mindenbe. Itt mindennek nagyon örülünk. Általában. Főleg, ha sikerül megcsinálni a dolgokat. Igen. Na, csodálatosan két képernyővel dolgozom. Még egyszerűbb és szebb legyen az élet. Nyitjuk is meg a csodálatos videófájlunkat. Itt van. Meg is nyitjuk és kezdődhet is a szerkesztés közben, itt az internetet persze lehet használni, meg írogatni nektek e-maileket, stb. Nem jó. Na hát akkor már tölt is be nekünk itt a kedves videóvágó programunk. Végre sikerült beszerezni egy ilyet is, úgyhogy most már extra király dolgokat lehet csinálni. Igen, na hát akkor vágjunk is bele, kezdődjön hát a dolog. Oh yeah, they tell me I'm a bad boy. All the ladies look at me and act coy. I just like to put my hands up in the air. I want bad girl dancing over there. Look at her go on the dance floor. She's amazing on the dance floor. When she moves, girl, I want more. Keep it going, girl, like I gotta know, girl. You got me saying, go little bad girl, little bad girl, go little bad. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. You know we go where the feeling is right. You know we go where the groove is hot. You know we go where the feeling is right. Feeling is right. Feeling is right. Nem engem. Nem A engem. pánkot? A pánkot, tessék. Korrád bácsi... Megértitek. Mi Korrád bácsi kedvenc étele? Szevasztok, ne fényképezz. Nem Videó. fényképezek. Meg ne filmezz. Ó. Hogy olyan ideges leszek, hogy te miattad. Lőjetek rám! És lőj! Bailando, vamos todos a la playa, vamos todos a gozar. Baila, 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 baila. Sziasztok, gyerekek! Feljöttem, mert én szervezem nektek a programot. Most újfajta dekoráció van, gördülő dekoráció, ez azt jelenti, hogy minden nap egyen több dekorációt teszünk ki a folyosóra. A menő misszió pedig az, hogy hozzatok el magatokkal egy olyan rágógumit, vagy rágó csomagot, amiből lehet egy hatalmas buborékot fújni. Jó, egy rágógumit kell hozni mindenkinek. Neked is, ne felejtsd el. Sounds of fiesta.